Közben kerestem, és kértetek zenét. Bizony, mindjárt mondom, ki kérte. Cash a TikTok. Erre kerestem, mert egyébként én most ezt választottam. Igen, ezt Niki kérte. Igen. Az ő kis kimis barátnőjének, Adrinak küldeni. Igen. És ha kimondom a nevet, akkor megfulladok, úgy jössz ki. Tényleg majd Raikkonenről is fogunk beszélni. Igen. Hát Raikkonen mert arról se beszélgettünk még a múltkor, mert akkor nem volt biztos. A jégember elment. A jégember elment. Cash a TikTok, itt a Tisza Rádióban, az FM 94.2-n. Ha az adás még mindig rosszalkodik nektek, akkor próbáljátok meg a Winampot. Én azt javaslom, az a PLS fájl elvileg helyrehoztuk, és akkor ott most mennie kéne ennek a mókának. És f1forum.co.hu ez a fórumunk, ott a pedok topikba lehet írogatni. Hát lehet tényleg a hírek részbe, de a Jennifer egyébként belejött, és most már mindenhonnan így zúzza ránk a híreket, vagy a hozzászólásokat. Bizony, már nem bírom követni. Így van, a Fanni már itten leizzadt teljesen. Úristen, mi van itt? Ez még mindig a pedok itt a Tisza Rádióban, az FM 94.2-n, vagy a tiszarádiószeged.hu-n. Ott is lehet minket hallgatni, bizony. De nem hallgattam, hogy beszélgetnek itt a stúdióban, azért megijedtem egy picit. Nikinek ment egyébként Kesha. Nem, Adrinak ment, Niki küldte. Adrinak ment, Niki küldte, úgyhogy igen. Nem baj. Javítottál, ez a jó. A börtönbeszélgetés folyik itt, körülbelül úgy néz ki, mert van egy rácsos ablakunk, és most itt így beszélgetnek, olyan, mint a börtönben lennénk egyébként. És lehet, hogy egyszer oda is kerülik. Nem, mert jól nyomjuk. Nem, ezt nem magamtól mondtam, csak jött egy ilyen és akkor gondoltam, most fényezem magunkat. Hú, közben érkeznek a mindenféle hozzászólások. Igen, itt jött egy ilyen, hogy szerintem Nico Rosberg el lesz nyomva Sumi mellett. Niki küldte. Ettől félek én is egyébként. Igen. És ez volt is téma valahol. Egyébként én nem csodálkoznék, ha kis Nico olyan hozzászólásokat mondana, hogy mármint, hogy ezt úgy gondol, mármint, hogy ő nem Schumachernek, mert szerintem én se örülnék, ha mondjuk egy Schumacher jönne. Jó, vannak pozitív oldala is a dolognak, mert hát ellátott tanácsokkal, bár már Nico se most kezdte, de mindenképpen az lesz, hogy Schumacher nagyobb figyelmet kap, főleg az elején. És hát szegény Rosberg most megkapta azt a lehetőséget, hogy most egy jó csapatnál lehet. Tehát ez szerintem kicsit bosszúsággal tölti el. Lehet benne valami. De hogyha Rosberg annyira tehetséges, mint amilyennek szerintem gondoljuk többen is, akkor nem biztos, hogy Sumi elnyomja. De tehát nem is mond? Tehát, hogyha tehetséges annyira, amennyire gondoljuk, akkor lehet, hogy ki tud. Tehát akkor lehet, hogy meg tudja mutatni, hogy ő igenis jó, és akkor lehet, hogy nem kerül háttérbe. Hát lásd, Alonso, Hamilton, ott is azt hitték, hogy jön a nagy világbajnok, kétszeres világbajnok, itt van egy kezdő, és akkor majd úgy el lett. Hát de lásd Schumacher Barrichello. Vagy gondolok itt arra, mert Schumacher és Barrichello, ott ugye Barrichello el volt nyomva, ezt mondhatjuk. Hát igen. És nem azért volt elnyomva, mert Schumacher mondjuk jobb volt, nem mondom, hogy nem, de nem csak azért volt elnyomva, annyira jobb volt Schumacher, hanem csapatutasítások. Igen, de az csapat, de lehet, hogy tehát ez nem feltétlen van úgy, hogy a Brownnál például a Button Barrichello párharcban sem volt csapatutasítás. Mert ő nem Schumacher volt. Most mondom ezt, hogy akkor rossz májú legyek. Én nem gondolom, hogy most lesz ilyen, mint akkor volt, meg nem hiszem, hogy megcsinálják Rosberggel, csak hogy kötözködjek picit, mert ugye szeretek, meg hogy mit reagálsz te erre, szóval. Miből gondolnád, hogy nem szóban reagálok? Hát azért szóban reagálj. Ez a másik oldal igazából. Most ez nem tudok mást hozzáfűzni, majd kiderül. De én szerintem nem lesz ez. Tehát szerintem esélyt kap Rosberg. Hát itt még írták is, hogy szegény Rosberget sajnálom, mert végre ő egy jó autóban ülhet, és mégiscsak második számú versenyző lesz, pedig megérdemelni, hogy igazán jól bánjanak vele. Nem igen. Biztos. Nem tudom. Ez is majd, ezért várom már, hogy elkezdődjön a Forma 1, mert akkor már minden ilyen találgatás. Igen, még egy 60... Mennyi napunk is van? Hát most csinálunk egy visszaszámolót. Igen, kéne egyébként vannak is. Majd szerintem van a fórumon is egyébként. Sőt, az f1gp.hu van visszaszámoló, én azt mondom nektek. Van, én is láttam. Oda tessék felmenni, és akkor megnézni a visszaszámolót, bár egyébként mindenki tudja, csak én vagyok egy picit lemaradva, de én 65-re tippelek, és Csabi, találta? Hol van ez? Találtam egy pedok reklámot. Hallgassátok azt a műsort, nagyon jó lesz. Nem találom egyébként most meg ezt a visszaszámolót, de volt.
valahol, de olyan 65 napra tippelek, és aztán majd rosszat mondok, de ne hurrogjatok le nagyon, mert én meg hajlamos vagyok a sírásra. És mindenkitől, és mindentől fél. Igen, hát főleg a Fannitól egyébként, mert... Mióta nyáron elgázoltalak a bevásárlókocsival, ilyen mély nyomot hagyott. Meg hát a terroristáktól. Igen, hát de most még ki is van nyitva az ablak, ott fogják bedobni a füstbombákat, mindegy, nincsen jelentősége. Ez van. Ezt is túl fogjuk élni. De közben azt írja Hamilton Girl, hogy ő is sajnálja Rosberget, mert nagyon tehetséges pilóta, és megérdemelne egy versenyképes autót, és hogy harcba szálljon a VB címért. Zsolti pedig azt mondja, hogy a Mercedes GP Schumacherre fog építeni. Valószínűleg. Bár nem tudom, hogy mennyire építenek Schumacherre. Bálint, folytasd. Én közben beszélek. Szóval nem tudom, mennyire építenek Schumacherre, mert hát őt 3 évre szeretnék leszerződtetni. És mondjuk szerintem Nico Rosberger mondjuk számolhatnak 5-6-7 évre. Most jobb, lehet, hogy sokat mondtam, de szóval hát Schumacher, ahogy van itt idézem, öreg. És nem leírom én, csak mondjuk ő olyan sokáig nem maradott, mint mondjuk Rosberg maradhat. Hogy ezért gondolom, hogy talán nem feltétlen érdemes Schumacher köré csapatot. De most ez megint nem az, hogy ő nem jó versenyző, mert jó, és én nem írom őt, csak hát a kor felette is eljár. Ez így van. Ez így van, mindenki felett. Mi is öregszünk, Fanni, a csudába. Főleg te. Köszönöm szépen, ez megint beszólás volt. Egyébként ezeket én számolom ám, és aztán majd a végén. Fanni, nézd meg hátul. Csabi, nézd a sarokba. Nem egy őszhaj. Nem, ott konkrétan kopaszodok. Úgyhogy az. 65 napon eltaláltam azt a mindenit. Most azért büszke vagyok magamra, úgyhogy mindjárt meg is iszok valamit. Úgyis van még egy kakaónk, a Bálinttal vettünk egy ilyet. Bár az... Már megittam. Bálint már megitta. Az enyémet. Talán nem az. Egyébként itt Louis van azt írja, hogy 67 nap van, aztán 65 nap is van. De azt kétszer írták, szóval legyen 65. Meg én is azt mondtam. Meg ti is. Közben Andris írt, hogy azért, hogyha Rosberg megveri a Forma 1 legsikeresebb versenyzőjét, akkor nagy dolgot visz véghez. És ez így van. Tényleg, mert ezt a részét meg nem is vizsgáltuk, úgymond, hogy mi lesz, hogyha mondjuk Rosberg, ha nem is csúnyán, de elveri. És mondjuk hát húzamosabb ideig jobb lesz Schumachernél. Akkor Alonso Hamilton példát tudnám felhozni. Igen, hogy Schumacher ideges lesz. Igen, hogy nem tudni. Schumacher ideges lesz, és a Brown elküldi. Vagy nem elküldi, hanem felajánlja egy másik csapatnak. Jaj, de szépen mondtad. Felajánlják Schumachert egymást. De azért képzeljétek el azt a felajánlást, hogy sziasztok, mi a Brown-tól vagyunk, lenne egy kétszeres világbajnokunk, elvinnétek? Vagy... elvinni. Tényleg, hogy tudod, ilyen apró hirdetésben 7-szeres világbajnok ingyen elvihető. Vagy nem tudom, valami ilyet tudok elképzelni. Adunk hozzá esős gumikat is, tudod? Ajándék esőgumikkal, vagy nem tudom, diffúzorral, ugye a Brown az elég jó diffúzort csinált tavaly. Úgyhogy nem tudom, de érdemes belegondolni. Én még Niki felvetésénél lennék kíváncsi a véleményetekre. Ő azt mondja, hogy szerint a Ferrarinál is lesz csapatsorrend, és hogy Alonso lesz a kedvenc. Mit gondolsz? Nem tudom, azért nem gondolnám, mert Massa régebb óta van, viszont azért gondolnám, mert ha megnézitek az Alonsós nyilatkozatokat, kicsit benyalnak neki. Vagy nem tudom, én mondjuk ezt érzem ki, mert ugye, hogy de jó, nekünk Alonso a legjobbkor jött, és Alonso, ki mit meg lehúzták. Szóval ez a Ferrarinak viszont egy nagyon csúnya dolga volt decemberben, erről se beszéltünk, hogy ki mi elment, elküldték, mondhatjuk ezt, mert Alonso jött a helyére, és a Ferrari nyilatkozott nem szépeket, aztán Raikkonen meg teljesen mást, és akkor kiderült, hogy hát Raikkonen mondott igazat. És akkor ugye a Ferrarinak volt ez, hogy ők család, meg szeressük egymást, mit tudom én, és ehhez képest nem viselkedtek annyira így. Sőt, volt egy kamu hír, azt nem tudom, hallottátok-e, az volt itt a fórumon is téma. Annyira nem is akartam beszerkeszteni, mert én azt egy abszolút nagy kamunak vélem, szóval az lehetetlen, hogy sőt, valószínűleg biztos is, hogy lehetetlen, mert már Kubica nyilatkozott ezzel kapcsolatban, hogy marad a Renault-nál, de volt egy olyan, hogy Massa helyett az első 3 versenyen Kubica indul a Ferrariba. Szóval, de sok minden hírünk volt, de hogy volt ilyen is. Arra lennék kíváncsi, hogy ezeket itt találja ki.